Ünnepi műsorral készültek a Bárci Gusztáv általános iskola diákjai egy nemrég befejeződött EFOP-os pályázat projektzáró ünnepségére. Az állami fenntartású köznevelési intézmények tanulást segítő tereinek infrastruktúrális fejlesztésére 38.740.000 forintos, 100%-os intenzitású, vissza nem térítendő Európai Uniós támogatást nyert az intézmény. A Nyíregyházi Tankerületi Központ minden uniós fejlesztési forrás igyekezett megpályázni annak érdekében, hogy a tanulók optimálisabb tanulási környezetben tölthessék a mindennapjaikat. Így volt ez itt a Nyíregyházi Bárci Gusztáv általános iskola esetében is, ami különösen fontos nekünk, hiszen itt sajátos nevelési igényű tanulók töltik a mindennapjaikat, és nagyon fontosnak tartjuk, hogy ezt az elavult épületet korszerűsíteni tudjuk egy kicsit. Ebből a projektből ez történt meg. Ennek keretében teljesen megújultak az A és a B épület vizes blokkjai, új beltéri ajtókat helyeztek el és kifestették a helyiségeket. 6 tanterem is megújult, ezekben nagy kopásállóságú PVC-ket ragasztottak le, a készpadló burkolat mellé pedig lápazat is készült. Az elavult bútorok cseréje és új eszközök beszerzése is a fejlesztés részét képezte. Nagyon fontos, hiszen megyei hatókörben látja el azokat a gyerekeket, nem csak a nyíregyháziakat, hanem Szabolcs, Szatmár-Bereg megyeiket is, akik értelmi fogyatékosok, vagy éppen segítségre szorulnak, bennlakásosok, vagy éppen hazajárnak az oktatás után. Épp ezért nagyon fontos az, hogy milyen körülmények között tudják a gyógypedagógusok őket oktatni, és akiket lehet felkészíteni az életre. Na ez azért Nyíregyháza városának sem mindegy, ráadásul itt a Szarvas utca elején ez egy prominens, hatalmas iskola épült, amit egykor még ugye az Zsidó-ortodox egyház építetett, és aznak az alapján épült újjá. Úgyhogy ez fontos azért is a városnak, mert a város képébe is nagyon fontosan beleillik. Ráadásul, amit célt megszolgál, az nagyon emberi, nagyon társadalmi és nagyon fontos. Ezért örülünk annak, hogy a tankerület és a magyar állam figyeli a családok évében a hátrányos helyzetű embereknek és gyerekeknek a körülményeit. A megvalósult fejlesztések több mint 200 sajátos nevelési igényű gyermek hétköznapjait könnyítik meg.